Zsolt, te megfognád a párod kezét Budapest utcáin? Hát, ha lenne párom. Jó, feltételezzük, hogy van párod. Van párod, megfognád a kezét az utcán? A körülményektől függ egyébként szerintem. Félsz? Hát egyébként valószínűleg nem úgy félnék, hanem valószínűleg a társadalmi elvárásoknak megfelelően valahogy nem tudom, magamat korlátoznám valószínűleg, hogy hú, hát azt nem szabad, mert nem várják meg szüleim mit gondolnák, hogyha nem tudom, rokonom meglátni és elmondaná nekik, tehát ilyenek is vannak benne. Mondjuk én felvállaltan élek, úgyhogy az engem nem zavarna, hogyha bárki meglátna, én inkább... De csinálod is? Tehát, hogy az, hogy nem bánod, az... Nem csinálom, de csak azért nem csinálom, mert a barátom nem szeretné, hogyha az utcán megfognám a kezét. De egyébként szerintem csinálnám, igen, megfognám a kezét az utcán. És barátod miért nem szereti? Ez érdekes így. Hát ő szerintem... Mert hogyha te felvállaltan élsz, akkor elvileg mindketten felvállaltan éltek, nem? Hát mindketten felvállaltan élünk, de ő azért kevésbé. Tehát ott a családja még annyira nem fogadja el, a barátai nem mind tudják, tehát ott azért még lehet olyan, hogy meglátják az utcán. Talán a melegekben az mozoghat, hogy megütik őket, vagy bántalmazzák. Szerintem inkább este nagyobb a félelme az erőszaktól, mint egyébként napközben. Akkor összegezve azt, amit eddig mondtál, mondjuk, hogyha leutaznánk Pécsre, ahol nincs egyetlen rokonod sem, meg barátod sem, akkor ott már megfognád a barátod kezét. Fényes nappal, a belvárosba. Hát nem tudom igazából, tehát ez Magyarországon lehet, hogy nem. Képzeld el, egyszer a Nyugatinál sétáltam egyedül, és ott a Mekinek a bejárata van, tehát tényleg a nyugati kellős közepén. Két fiú találkozott a lépcsőn, és szájon csokolták egymást. Egy jó 1-2 másodpercig. És az egyetlen ember, aki megdöbbent ezen az egészen, az én voltam. Megálltam, néztem őket, és meg se tudtam mozdulni, hogy úristen, hol vagyok? Budapest? Talán a kulcs abban van, hogyha természetesen viselkedünk az utcán, tehát hogyha ez a csók is természetesen jön, akkor az valahogy nem idegesít másokat. Vagy ha nem arról szól a dolog, hogy tényleg polgárpukkasztunk. Hogy csak azért is megfogom a másik kezét. Tehát nincs mögötte érzelem, vagy tartós töltet. Igen, vagy ha szándékosan lóbáljátok egymás kezét, hogy feltűnően, érted, két fiú fogja egymás kezét, és csak azért is megmutatjuk, hogy mi ezt megmerjük tenni, akkor lehet, hogy az attól kiborul a bűni. De hogyha természetesen viselkedik az ember, akkor lehet, hogy senkinek fel se tűnne. Egyszer előfordult például, hogy a barátommal találkoztam a Váci úton, és mindketten elfelejtettük, hogy hol vagyunk, és csókkal köszöntünk egymásnak. És csak utána, a rákövetkező pillanatban jöttünk rá, hogy talán ezt nem is kellett volna, senki nem vette észre, csak mi. Talán ez az egész társadalmi nyomás, amit mi mondunk melegek, hogy nem foghatjuk meg egymás kezét az utcán, ez nem is igaz.